Sziasztok! Sziasztok! Hol vagyunk? Itt a Fort Lauderdale-nek a szívében vagyunk. Ez ugye Dél-Florida egyik legkedveltebb, leghíresebb üdülővárosa. Itt készülünk városnézésre. Az a lényeg, hogy nem akarjuk kikapcsolni a kamerát, hogy minél többet lássatok ebből a városból. Természetesen ez a legismertebb, legszebb része, az óceánpart, de elmegyünk a leghíresebb sugárútra és a Las Olasra. Úgyhogy tartsatok velünk, sétáljunk együtt! Sétáljunk együtt, menjünk! Itt valami céges rendezvény van, épp reggeliznek. Október vége van és 28 fok, ez már nekünk nagyon jó, mert 30 fok alatt van tényleg a hőmérséklet most már délutánonként. Még sok az eső, nagy a pára, de amikor hurrikán jön, egy picit mindig lehűti a levegőt és a vizeket is. Nincs vége még a csapadékos, forró szezonnak, még egy hónap hátra van, de azért már ilyenkor lehet kényelmesen sétálni, sportolni, kirándulni, többet lehetünk a szabadban. Igazából decemberben, januárban, februárban van néhány olyan hét, amikor hűvösebb van, akkor mi nem megyünk már be a vízbe, de egyébként 22-24 fokos olyankor is. Ez a gyönyörű, finom homokos strand 11 km hosszú. A téli időszakban 7:30 körül kell fel a nap, és este 7-ig van világos. Ez a sétány több kilométer hosszan vezet. A városközponttól az óceánig, vagy az óceántól vissza a városközpontig. Most, ahogy végig sétálunk rajta, majd látni fogjátok, hogy rengeteg galéria van. Étterem, bárok, múzeumok. Nagyon szép parkok vannak, ahonnan gyönyörű a kilátás a hajókra, ahogy mennek a magas épületek között. Szerintem nagyon jó hangulata van a városnak, és aki kulturálisan szeretne feltöltődni, tényleg rengeteg múzeum és galéria közül választhat. Itt például Britónak a művészete, ugye ő nagyon közkedvelt Floridában, talán a színessége, vidámsága miatt is. Turisták itt ugye tudnak ajándékokat vásárolni, amit hazavihetnek magukkal. Nézzétek, ez a bank, ez a Capital One, csinálsz a dolgot, intéz a pénztéma meg ilyen, de arról lehet kavezni, ez egy kavezó is. Igazából barátságosabbá tették a légkört, és ezzel próbálják magukhoz csábítani az új ügyfeleket. Megiszol egy kávét, megreggelizel, egészen más így intézni a pénzügyeket. Ezekben a felhőkarcolókban rengeteg cég működik, igen, ugye? Igen. Ott látod, tele van banko, iroda, van ahol lakások is van. Uh-huh. Szóval van, amikor üzlet, banko meg ilyen, utána fent van az iroda, meg a lakások. Szolgáltató cégek, szolgáltató, gyógyszerészeti, ügyvédiroda, rengeteg ügyvédiroda van neki. Informatikai cégek, szóval rengetegen jönnek ide dolgozni a környező kisvárosokból. Megyeszékhely, úgyhogy rengeteg bírósági épület, kormányzati épület van itt, iskolák, egyetemek. A fiatalokat is próbálják ide csábítani, ugye az üzletek kínálata is olyan, meg rengeteg lakás épül. Itt van az üzlete, itt van a parkolóhely, medence, és akkor ott van a... Fent pedig a lakások. A lakások, igen. A háztartások medián jövedelme az úgy nagyjából 67 ezer dollár évente, és ez, ha jól tudom, akkor az országos átlag fölött van. Az 50 ezer dollár körüli összeg számít átlag jövedelemnek. Ezektől az összegektől persze nem kell hasra esni, mert hogy nagyon drága az élet ezen a környéken. A medián házár az olyan 600 ezer dollár körül van. Ha itt bármelyik lakást szeretnénk bérelni, akkor az bőven megközelíti a 3000 dollárt havonta. Természetesen vannak kevésbé csillogó negyedei. Nagyon sokan élnek a szegénységi küszöb alatt, talán 15% körül. A kettősségét nagyon jól mutatja, hogy az elit negyedekben élnek ugye a színészek, sportolók, politikusok, zenészek. Csak néhány nevet említek közülük, a Szikla, Dwayne Johnson, Jay Leno, Marilyn Manson. A Messi, ott van a 11 millió dollár ingatlan. Azt nem olyan régen vette. Igen. Az elmaradhatatlan csontvázas és tökös dekorációk. Ott az elválasztóságban is nagyon érződik, hogy október van, mindenhol ki van rakva a Halloween dekoráció.
mindjárt mutatjuk nektek a csatornákat is, mert hogy azok is tagolják ezt a hosszú sugárutat. Nagyon szép ingatlanok vannak, ugye mögöttük ott sorakoznak a hajók. Csak ebben a városban több mint 50 ezer jacht van regisztrálva. És amit én nagyon imádok, hogy bent vagyunk tényleg a város szívében, és közben folyamatosan lehet hallani a papagájokat. Amikor itt nem messze van erdő, mert tényleg itt van az erdő, de inkább itt van. Rengeteg ilyen szöbb papagája. Olyan, mintha nem is városi épületek között sétálnánk, hanem a dzsungelben lennénk. Európai kávézó melletted, túloldalon bor és koktélok. Kíváncsi leszek, hogy csészében adják, vagy automatikusan elviterre műanyagban. És a tipikus amerikai reggeli. Ezzel van bajunk, hogy nekünk hiányzik egy kis zsömle, egy egyszerű vajas, sajtos szalámis, bármilyen kifli. Nem akarok reggelire édes dolgokat tenni. Megennék egy ilyen fánkot, és rosszul lennék egész nap. Igazából, mivel megyünk tovább, sétálunk tovább, mi kértük, hogy legyen műanyagban, de egyébként vannak csészék. A butikokban főleg ugye a nyaraláshoz vannak holmik, strandfelszerelések, kalapok, napszemüvegek, naptejek, olyan ékszerek, amik ugye ilyen vízpartiak. Látjátok a galériákon is, így visszaköszön ez a trópusi hangulat a színeken, hajózás, óceán. Ez egy nagyon szép galéria, nem semmi a kollekciójuk. Hatalmas területen. Ennek a galériának a tulajdonosa nyugdíjba megy, úgyhogy benézzünk, mert minden le van árazva, és tényleg hihetetlen, hogy a modern művészet találkozik a régi antik dolgokkal, fantasztikus bent a hangulat, óriás csillárok, festmények, szobrok, nagyon csoda hely. Van egy csomó dolog, ami nagyon jó ízlés, nagyon szép, van egy csomó dolog, ami nagyon ilyen extravagáns, egy ilyen új pénz, de jó, tök jó, tök jó ízlés. Miami agglomerációjában nagyjából 6 millióan élnek, de ebben ugye benne van 3 megye teljes lakossága. Miami-Dade, Broward és Palm Beach. Most egyébként Broward megyében vagyunk, annak is a központjában, ugye Fort Lauderdale-ben, nagyjából 50 kilométerre északra Miami-tól. Amit nagyon sokan nem tudnak, hogy Miami-ban körülbelül 460 ezeren élnek, ebben a városban... 200 körül valamennyi, nem? 200 ezeren nagyjából. Nekem sok túni. Igen, jó, mihez képest? De ez egy kisváros, ez csak egy... Kisváros! Van egy jó, van egy nemzetközi repülőtér minden, de itt csak a központi 200 ezer ember. A nemzetközi repülőtér egyébként az Egyesült Államokban a 17. legforgalmasabb repülőtér, a Fort Lauderdale-i, és ugye itt van egy tengeri kikötő is, ami meg azt hiszem, hogy a 3. legforgalmasabb. Igen, nagyon pörgös, igen, igen. Jó, lehet nekem azért sok tuning ez a 200 ezer ember, mert fulladom az emberek. De lehet, aki emberek hiányzik van, akkor ez kevesebb. Nekem jó, legyen levegő, nem akarok közebb lenni senkivel. Hát azért így is vannak járókelők, és ezek az utcasorok persze inkább késő délután, este felé nyüzsgőbbek, akkor mert akkor munka után lejönnek ide tényleg. Kicsit kikapcsolódni, szórakozni. Ebbe a városba, akár hiszitek, akár nem, évente 13 millió turista érkezik. Hihetetlen. Pörgős. Nem annyira kicsi, mint én gondoltam. Tavaly több mint 35 millió utast fogadott a repülőtere. És ugye Amerika Velencéjeként emlegetik a várost, mivel 266 kilométernyi belső vízi út kanyarog itt. 100 kikötőjével a világ vitorlás fővárosa. Ez az érdekes, hogy általában itt Florida az emberek nagyon ilyen papusa, mert túl lassa, nekem túl lassa. De itt azért merez egy ilyen központi, akkor tényleg az emberek te látod rengeteg iroda, ez a korrende sem megvan öltözik az emberek, tényleg megvan, hogy a nadra, vagy a hölgy nagyon csinos megvan öltözik. Ez a szüzle lehet egy kis hűs, de nekem nagyon-nagyon tetszik. Egy ilyen sportruha, férfi meg nő, de nagyon jó minőség ruha, nagyon jó ilyen sport cuccó vannak, ami állítólag egy éven belül, ha bármitől tenni a ruha, vagy a póló, vagy a nadrág, akkor lehet visszaadni. Tényleg, hogyha kiukad a póló, vagy bolyhos lesz, bármi baja lesz, nadrág is, akkor visszahozod és kapsz egy újat. Ehhez viszont tagnak kell lenni, tehát megvan a rendszer, ahogy ki van találva, de minőség egy picit magasabb áron persze. Nekem valami így nem tudom, mint a Skandinávia lágni. Nekem mindig ilyen... Pulcsi? Ez milyen? Pulcsi? Vagy pulcsi, igen. Pulcsi, nagyon, mindig nagyon tetszik nekem ilyen. Szerintem Magyarországon nincs még Lululemon, legalábbis én nem tudok róla. És hát látjátok, egyes éttermek tele vannak,
máshol meg nem ül senki, nem tudjuk eldönteni, hogy mi alapján ezt szelektálnak az emberek. Itt van például egy sushis hely, teljesen üres. Ahogy látom, jobban szeretik az olasz-mexikói konyhát. Tájkonyha. Tájkonyha, így látom is, szóval attól függ, hogy mi kívánt. Görög, látom is. Azt azért nem jó látni, hogy nagyon sokan kivonulnak, hogy vannak üres üzlethelyiségek. Bezárnak butikok, éttermek, és akkor elkezd leépülni a sugárút. Lehet, hogy kellene ide egy jó magyar étterem. Valami kis modern étterem lesz itt, meg bár. Igen, ha én hablan legne, akkor bizony nincs semmi baj a hurrikánon. Nézd, milyen durva. Nem csak szép a forma, milyen jó. Abszolút látszik, hogy nem csak a minőségre figyelnek oda, hanem a dizájnra is. Nagyon nagy fejlesztések vannak folyamatosan a városban, ott a túloldalon is látszik, hogy már valami épül. Szállodákat, irodaházakat húznak fel. Ha valamit jól meg akarnak csinálni, akkor azért az itt is működik. Ott is látjátok, mögöttem folyamatosak az építkezések, ugye ezek nem csak irodaházak, hanem apartmanlakások. Nagyon sokan befektetésnek veszik meg második otthonnak. Mögöttünk vannak a felhőkarcolók, így vissza tudunk tekinteni a városra. Vannak még kiadó üzlethelyiségek. Hallod a papagájt közben? Ja, igen, ide. És hát persze itt vannak a csatornák, úgyhogy rálátunk majd a sok millió dolláros vízparti ingatlanokra. Mögöttük ott állnak a gyönyörű hajók, azokat is meg tudjuk nézni. Rengeteg magáncég viszi ki a turistákat a vízre. Itt például a Riverfront Gondola Tours. Lehet vacsorázni, borozgatni ezeken a hajókon, megnézni a naplementét. Van ingyenes troli. Ilyen kis taxikkal be lehet jönni a központi részre. Miamiból ide lehet jönni vonattal, akár 30 perc alatt itt lehet lenni. A városi rendőröknek az autója ilyen. A turisták nagyon szeretnek itt végig sétálni, beülni, meginni egy koktélt, finom ételeket kóstolni. Késő délutánra, estére ugye megtelik élettel, sokan jönnek ide szórakozni, kikapcsolódni. Milyen mediterrán, spanyolos hangulatú épület. Még a csempék is. Az ilyen régebbi történelmi épületekbe beköltöznek az ügyvédi irodák, fogászatok. Ez például bérelhető is. És akkor az út túloldalán folytatódik a csatorna. Erre tovább pedig az óceán felé haladunk. És itt már látjátok, inkább magánházak vannak, lakások, ahogy közeledünk az óceán felé. A csatornák fölött így a hídon be tudnak menni az ingatlanjaikhoz. Még egy csatorna. Hát nem véletlenül hívják Amerika Velencéjének. Ott szemben is családi házak, lakások, mindegyik a vízre néz. Ezen a részen már többen inkább sportolnak, kutyát sétáltatnak, egy csendesebb része a Las Olasnak. Ez a délutáni forgalom, amit láttok, eléggé hangos, rengeteg motoros. Ez nagyon tetszik, hogy nagyon vagány kocsi lehet itt megnézni. A Cybertruck, a minden luxus autós, ami képzel az ember, a talán a férfi, akkor itt lehet találni. Egy sportautó és golf kocsi is. A környékbeli fiatalok, akik itt laknak, leugranak a bárokba ilyen nyitott autókkal. Így lehet fizetni, hogyha itt akarunk közvetlenül a Las Olason parkolni. És akkor a Las Olasszal párhuzamos utcákban ilyen nyitott parkolók vannak, be lehet állni, itt lehet hagyni az autót. Rengeteg üzlet van itt, galériák, és persze kóser ételek. Itt a plakáton látjátok, hogy filmfesztivál lesz november 8-ától. És ezek szerint nem csak filmfesztivál lesz, hanem hajósó is. Rengeteg program van a városban, főleg hétvégente. Piacok, vásárok, művészeti fesztiválok. A plakáton a vasárnapi jazz reggelit hirdetik. Itt lehet lemenni a vízitaxihoz, én úgy tudom, hogy az ingyenes. Itt a házak között ki is lehet sétálni és felszállni a vízitaxira, itt van egy állomása. Ezekkel a taxikkal lehet nézelődni, de csak a csatornának egy bizonyos szakaszát járja be, úgyhogy ha a világsztárok otthonait szeretnétek látni, akkor az egy fizetett túra. Azok a magántársaságok, azokra a hajókra kell felszállni. Itt volt egy hölgy segítségnek, és el is magyarázta, hogy a folyónak a jobbra eső szakaszán lehet ingyen menni a vízitaxival, hogyha balra szeretnénk menni, akkor már azért fizetni kell, arra vannak a világsztárok otthonai is. A felhőkarcolók árnyékában ilyen történelmi épületek vannak.
Most már múzeumok, szépen felújították őket. És ilyen hangulatos bárok vannak itt a folyópart mellett. Sokat említettük a vízparti villákat, a sok millió dolláros ingatlanokat. Azokat úgy tudjuk nektek megmutatni, hogyha bepattanunk az autóba és teszünk egy kört a környéken. No one can save us from keeping clean. I don't wanna lose you, I don't wanna lose you now. Cause there is only one thing on my mind. Hey, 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 I just wanna say you are my new crave. Before you turn around and walk away. Hey, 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 I just wanna say you are my new crave. Elég változékony időnk van, egyik pillanatban kisüt a nap, másik pillanatban esik az eső, és nagyon fúj a szél most éppen. És ami talán a legnehezebb, hogy 78%-os a páratartalom. Ez már a város egyik büszkesége, a nő alak, amely kitárja a szívét, lelkét, megnyílik előttünk. Daniel Popper alkotása, 9 méter magas, és egy modern apartman épület előcsarnokában áll. Rengetegen jönnek ide fotót készíteni. Át lehet sétálni a szobor belsején, mert hogy ez egy páfrányokkal borított alagút. Itt az óceán mellett orkán erejű szél van. Az óceánpartnál ez a csigaforma mindenhol visszaköszön, nagyon ikonikus itt a városban. Nem egy szélcsendes napunk volt, viharos az idő, de ugye az Oscar hurrikán megy Kubánál? Valami gondolatom, mi annyira fúj a szél. Tudom, hogy nagyon messze, tudni, mint a nagyon messze lenne. De lehet érezni. De lehet érezni, hogy fúj a szél nagyon erős, nem? Nagyon csúnya tenger, nagyon pörgős. Nem csúnya, csak hullámos. Pörgös. Nem is lehet egyébként most strandolni. Ki lehet menni, de a vízbe nem mehetsz be. Persze. És hát ma van a lányunknak a 16. születésnapja, úgyhogy hozzá igyekszünk, jön az iskolából ki, és akkor ünneplünk. Nagy dolog a 16. születésnap. Menjünk bulizni. Reméljük, hogy élveztétek ezt a videót is, tudtunk újdonságokat mutatni, kicsit feltöltöttetek, kikapcsolódtatok velünk. Találkozunk legközelebb. Sziasztok! Sziasztok!